Ó, én engem már bunáltam. Nem baj. Kezd rájönni, hogy ez jó volt. Gyerekek. Itt van, közben. Jó, azért a vízben ne ülj rá kvarcot. Hullám is van, gyerekek. Már bedobok. Hát itt tényleg nagyon jól érzik. Hát őrület. Laci, most hívás szeretnél? Mangó. Na most nem hagyják jönni. De hogy nézd! Nem adja oda. Visszamegyek. Elég. Neked hideg. A gyerünk. Hát köszönjük szépen, hogy elhoztatok meg, nagyon. annyira boldog vagyok. Gyerünk, Pablo, befelé. Nagyon. Köszönjük. Megláttam magában. Ja, hogy Mara, ez nem baj, az, ha mindenki benne van. Nem megy mire. él. Úranyám! Él. Mangó! De édes. Hogy beszél? Menjél oda, menjél. Ügyes. Mi van, Mangó! Mangó! Ügyes. Dobjatok. Van is feltesztál, ügyes vagy, jó? Nem adja. Vízből nem adja. Akkor él, gyere vissza abban a bóttal. Van itt kuka? Nincs, hoztam, ott van a sárga zacskó. Hogyan fölszedjük, mert azt mondom, hogy a Igen. kakír. Hát én is ide tettem egyelőre a kis csomagomat. Hoztunk zacskót. De az Isten nem tudja megtalálni, vagy ilyen hova de Hova kakírták meg? Jó, mert múltkor nem volt itt, amikor legelőször kim voltunk, ott volt, aztán amikor legközelebb kim voltunk, nem volt ott. Na, de feltettem a fára mellé. Na mi van, kuszkutyák? Na úgy szállt el. Én a legbátrabb, úgy látom maga oda. Azaz. Tanulj. Gyerünk, Hél, hozzad. Nem mondod, Nem mondod, hogy nem hozod. A jó botok? tudom, hogy nem felejtettem el a nyugdíjaztót. Gyerünk, keresd, hozzad. Istenes hallom. Gyerünk oda. Joda. Gyere. Ez a majom meg... Gyere, Joda. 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 Haj, nagy bot! Hú, gyerekek, nézzétek, nagykor a botot találtam. Ja. Figyelj, Joda. Ott kell mondani. Ott látta jó kis nagy bot. Igen, miért bent vagy? Na, a mangó is bent van. Egy kicsit majd ide jöttök, vagy itt hova csináltatok között. Joda. A kutyákat is próbáljuk meg ide hívni. Hát majd mikor a kutyák itt vannak, de így egy kicsit így álljunk, hogy látszódjunk. Gyere. Gyere. Nem az. Hát egy ilyen, ide jönnek a kutyusok. Aki nem kutya, Joda! Hozd ki a botot. Keresd. Keresd. Hozzad. Ügyes. akkor őket elengedjük. Fabrika, mi van vele? Nálom a mindent. Mi van majom? Tanulj már meg! Szeretek el.
Hát itt a gyakorlatban kéne kiállni. Ja. Hát igen. Semmi akadálya.